Az obstrukció története. 1904. decemberében a parlamenti ellenzék rommá törte az ülésterem bútorait. A Kossuth téren katonaság állomásozott. Súlyos belpolitikai válság volt készülőben. Próbáljuk megérteni, hogyan süllyedhetett idáig a politikai kultúra a boldog békeidők derekán. Hogy ezt kiderítsük, meg kell keresnünk a probléma gyökerét. 1867-ben megtörtént a kiegyezés. A Magyar Királyság és a Habsburg monarchia új alkotmányos alapon egyesült. A két állam egy uralkodó alatt egyenrangú társországgá vált. A kérdés csak az maradt, mit intézzenek és finanszírozzanak közösen, és mi legyen saját hatáskörben. Tehát a több vagy kevesebb közös ügy problémája, azaz a közjogi kérdés mentén szerveződött a politikai élet. Az egyik oldal álláspontja a közös birodalom, tehát a dualista rendszer fenntartása volt. Ezt képviselték a korszak olyan meghatározó politikusai, mint Deák Ferenc, Andrássy Gyula, Tisza Kálmán és Tisza István is. A másik oldal ezzel szemben sokalta a közös ügyeket, vagy akár el is utasította a kiegyezést, és önálló, független magyar államot képzelt el. Ezt vallotta az ellenzéki Irányi Dániel, Ugron Gábor és Kossuth Lajos fia, Kossuth Ferenc. A szabadelvű párt, amely immár 30 éve a kiegyezés jegyében kormányzott, 1905-ig nagy többségben volt, az összes választást megnyerte. Az ellenzéki pártok nem tudtak labdába rugni. Vajon miért nem tudott az ellenzék hatalomra kerülni? A válasz kétségtelenül az, hogy az ellenzék alapjaiban támadta a dualista állam berendezkedést. Kormányra kerülésük ezért számos kockázatot rejtett magában. A kiegyezés bármilyen ellenzéki módosítása a monarchia nemzetközi státuszának, erejének csökkenését jelentette volna, ami a századforduló nagyhatalmi játszmáiban öngyilkossággal ért volna fel. A függetlenedő Magyarországnak pedig egyedül kellett volna szembenéznie a nemzetiségi problémával, a szláv szomszédokkal és a balkáni feszültséggel. Az ellenzék hatalomra jutását a választási rendszer segítségével lehetett akadályozni. A dualizmusban, akárcsak ma, országos szinten a választások határozták meg, hogy melyik párt alakíthat kormányt. A korszakban nem szélesítették tovább a választói jogosultságot, még 1905-ben is a lakosság töredéke, 6%-a szavazhatott, kevesebben, mint a 48-as törvények szerint. A nőket kizárták, s a férfiak is csak magas vagyoni vagy műveltségi szint felett lehettek választópolgárok. A nyílt szavazás és a választók etetése, itatása ideális lehetőséget nyújtott a kormánypárt számára, hogy befolyásolni tudja a választások kimenetelét. Az ellenzék így szinte teljesen eszközök nélkül maradt. Kivéve az obstrukciót, amivel azonban csak egy dologra voltak képesek: botrányokkal megakadályozni a törvények elfogadását. De mi is az az obstrukció? Az ellenzék taktikája, amely végtelenül hosszú beszédekkel, indítványokkal, név szerinti szavazásokkal, zajkeltéssel, kiabálással megakasztja és eredménytelenné teszi a törvényhozást. Az obstrukció letörése a köztudatban Tisza István nevével fonódott össze. Miért kényszerült erre Tisza István? Először is vizsgáljuk meg a kiváltó okot. A véderő, azaz a hadsereg ügyét. A közös hadsereg fenntartása, az újonc létszám biztosítása a közös ügyek közül a legkényesebb pont volt a magyar fél számára. Az uralkodó a közös hadsereget a birodalmi egység zálogának tekintette, ragaszkodott a nemzetek feletti jellegéhez. Ezzel szemben az ellenzék követelése önálló magyar hadsereg szervezése és a magyar vezényleti nyelv bevezetése volt. A közös hadsereg fejlesztése a századfordulóra bekövetkező nemzetközi feszültség közepén egyre fontosabbá vált. Tisza az erős kész politikájával kívánta letörni az ellenzék reakcióit. A házszabály módosításával csökkentette az ellenzék jogköreit, az obstrukció lehetőségeit. Ez volt a hírhedt zsebkendő szavazás. Perccel Dezső házelnök Tisza István beszéde után a házszabály megsértésével csendben
azonnali szavazást rendelt el a benyújtott házszabály módosításáról, majd a zűrzavarban kihirdette az eredményt és bezárta az ülést. A következő ülésnapon az ellenzéki képviselők erre tettlegességgel válaszoltak. Megakadályozták az ülés megtartását és szétverték az ülésterem berendezését. A Tisza vezette szabadelvű párt pedig az 1905-ös választásokon története során először súlyos vereséget szenvedett. És ne higgyük, hogy ez volt az egyetlen közéleti krízis. 1912-ben például egy ellenzéki képviselő, Kovács Gyula 3-szor rálőtt Tisza Istvánra, de ekkor még mindegyik golyó célt tévesztett. A háborúig egymást érték a politikai botrányok és erőszakos megmozdulások. A tartós parlamenti válságot ezután sem sikerült megszüntetni. A problémák megoldása egy új korszakra és egy új politikai elitre maradt.